Tekintsük át a sík nevezetes egyenesei házi feladat megoldását. Először olvassuk el figyelmesen a feladat kiírást. Határozzunk meg elől- és felülnézetével egy dőlt vagy feszített síkot P pontjának és egy egyenesének megadásával. Tehát a szokásos kétképsíkos ábrázolási rendszert kell használnunk, dőlt vagy feszített síkot kell ábrázolni a feladatkijelölés megfelelő oszlopa szerint, és a síkot egy pont, amit P-vel jelölünk, és egy egyenes, egy adott típusú egyenes megadásával fogjuk elvégezni. Az egyenes a feladatkijelölésnek megfelelően legyen, és itt 1-től 8-ig látunk különféle eseteket, különféle egyenesek, amik nem mennek át a P ponton, vagy éppen átmennek a P ponton, első fővonal, második fővonal, profil egyenes, első esésvonal, második esésvonal, vagy éppen a sík normálisa, vagy akár egy általános egyenes használható fel a sík megadására. Utána akárhogy is rajzoltuk meg a síkot, akárhogy is vettük föl a síkot, rajzoljuk meg a sík P ponton átmenő valamennyi nevezetes egyenesét. Ezt követően rajzoljunk a síkra egy rombuszt, melynek oldalai P ponttól 30-30 mm-re fekszenek, és a rombusz oldalai legyenek szintén a feladat kijelölésnek megfelelően, az utolsó oszlopnak megfelelően, A-tól G-ig találunk különféle egyenes párosításokat, fővonalakat, esésvonalakat, profilegyenest, és így tovább. A feladat megoldását tehát két jól elkülönülő részre oszthatjuk. Az első rész a sík felvételezése és az egyenesek síkra illesztése. A második fele a feladatnak pedig a rombusz megrajzolása, tehát valamilyen méreteivel adott idomot kell a síkra rajzolnunk. Először néhány videóban a sík felvételezésével és az egyenesek ráillesztésével fogok foglalkozni, majd azt követően néhány videóban körbejárom a rombusz megrajzolásának problémáit. Előkészítésként ismételjük át, hogy mik ezek a fogalmak, mik ezek a nevezetes egyenesek, amit a feladatkiírás említ, és amiket fel kell használni a feladat megoldása során. Ha egy síkot ábrázolunk, a sík a képsíkrendszerhez képest elhelyezkedhet dőlt helyzetben, mint ahogy most a vonalzóval próbálom modellezni. Ekkor a sík mintegy neki támaszkodik az első képsíknak és a második képsíknak, innen az elnevezés. És ha egy sík dőlt helyzetben van, akkor elölnézetben és felülnézetben ugyanazt az oldalát látjuk a síknak. A másik jellegzetes helyzet a feszített helyzet, amikor is a síknak átellenes oldalát látjuk elölnézetben és felülnézetben. Ha felvettük a síkot, akkor a síknak egy kijelölt pontján keresztül végtelen sok különféle irányú egyenest lehet felvenni, de ezek között, az egyenesek között lesznek kitüntetett helyzetűek, melyek a képsíkrendszerhez képest, vagy a síkhoz képest speciális helyzetben vannak. Például most egy ilyen speciális helyzetet próbálok modellezni, amikor a ceruzámat úgy állítottam be, hogy az legyen a papír síkjával párhuzamos, vagyis a síkra egy olyan egyenest illesztettem, ami az első képsíkkal párhuzamos. Ez egy nagyon fontos irány a síkon, ezt első fővonalnak hívják, mert az első képsíkkal párhuzamos az egyenes. Tehát ennek a fajta egyenesnek a definíciója az, hogy párhuzamos az első képsíkkal a felülnézett síkjával. Föl is jegyzem, hogy az első fővonal definíciója az, hogy az első fővonal F1-jel szokás jelölni, párhuzamos az első képsíkkal, K1 képsíkkal, vagyis a felülnézett síkjával. Nézzük, hogy milyen következménye van ennek a helyzetnek, a vetületekben milyen tulajdonság lesz érvényes. Ha az első fővonal párhuzamos az első képsíkkal, akkor annak minden pontja ugyanolyan magasságban van az első képsík fölött, vagy éppen alatt, tehát ugyanolyan távolságban helyezkedik el az első képsíkhoz képest, és ezt az első képsíktól vett távolságot az elölnézett síkján tudjuk leolvasni,
ott jelenik meg a képsík tengelytől vett távolságként. Tehát, ha az egyenesünk párhuzamos az első képsíkkal, akkor az elöl nézete vízszintes lesz, egy kicsit szabatosabban megfogalmazva, párhuzamos lesz az x1-2 tengellyel. Tehát vetületben az a tulajdonság lesz érvényes, hogy az első fővonal elölnézete, vagyis második képe párhuzamos az x1-2 tengellyel, vagyis vízszintes. Ha nem is rajzoljuk meg az x1-2 tengelyt, az irányát ismernénk, hiszen a rendezési irányra merőleges a képsík tengely iránya. Az első fővonal olyan fajta egyenese a síknak, aminek egyáltalán nincs lejtése, nincs meredeksége, vagy nulla a meredeksége. A lehető legmeredekebb egyenes a síkon az első képsíkhoz képest. Az első képsíkkal legnagyobb szöget bezáró egyenes, az az első fővonalra éppen merőleges. Mivel ez a legmeredekebb egyenes a síkon, ha egy valami pontszerű testet, egy vízcseppet, egy csapágygolyót ráhelyeznék a síkra, ennek az egyenesnek az irányában csúszna, gördülne, esne le a síkról, ezért ennek a fajta egyenesnek esésvonal a neve, méghozzá, mivel az első képsíkhoz képesti legnagyobb szöget bezáró egyenesről van szó, ezért első esésvonal. Tehát az első esésvonal definíciója az, hogy eggyel jelölöm, az első esésvonal merőleges az első fővonalra, és szerencsére ez a merőlegesség, akárhogy is próbálom forgatni a síkon, ellenőrizhető, akár feszített síkot veszek föl, ez a merőlegesség felülnézetben is megmarad. Tehát az első esésvonal első képe merőleges az első fővonal első képére. A síkhoz rendelhetek egy olyan egyenest is, szorosan hozzátartozik a síkhoz, az az egyenes is, ami nincs is rajta a síkon, hanem éppen merőlegesen döfi azt. Ezt a síkra merőleges egyenest hívják a sík normálisának. Tehát ezt az egyenest úgy definiálom, hogy az magára a síkra merőleges. Normális, ennel jelölöm, merőleges, magára a síkra, amit ábrázolok, tehát a síkban futó összes egyenesre merőleges ez az egyenes. Nagyon fontos tulajdonság, és ellenőrizhető itt a modellezett vetületben, felülről nézve, hogy a normálisnak az iránya és az első fővonalnak az iránya felülnézetben is merőleges marad, vagyis a normális pont ugyanúgy néz ki felülről nézve, mint ahogy az első esésvonal megjelent. Tehát vetületre vonatkozó tulajdonságként megadhatjuk, följegyezhetjük, hogy a normális első képe merőleges az első fővonal első képére, éppen úgy, ahogy az első esésvonal első képe is merőleges volt az első fővonal első képére. Ezek voltak az első képsíkhoz köthető nevezetes egyenesei a síknak. Ugyanezeket a tulajdonságokat, ugyanezeket a fajta egyeneseket a kettes képsík viszonyában is elmondhatjuk, megfogalmazhatjuk. Tehát egy síkon kereshetünk olyan egyenest, ami a kettes képsíkkal párhuzamos. Ezt nevezzük második fővonalnak. F2 a szokásos jelölése és definíció szerint a második fővonal párhuzamos a kettes képsíkkal, az elölnézet síkjával. És ez a kettes képsíktól vett állandó távolság, ez a felülnézeten, az egyes képsíkon jelenik meg, az x1-2 tengelytől vett távolságként, tehát a második fővonal első képe vízszintes lesz, párhuzamos lesz az x1-2 tengellyel. Merőleges lesz a rendezési irányra. És képezhetünk a síkon második esésvonalat is.
Ezt itt nem tudom bemutatni a kamera elhelyezkedésének megfelelően, de önök kipróbálhatják akár önállóan. A második esésvonalat úgy definiálom, hogy merőleges a második fővonalra, és a második esésvonal második képe, elölnézete merőleges a második fővonal második képére. Sőt, a normálisra vonatkozóan is tudunk megállapítást tenni az elölnézetre vonatkozóan. A normális második képe merőleges minden esetben a második fővonal második képére. Ezeket az információkat, ezeket a vetületi tulajdonságokat fogjuk felhasználni a feladat megoldása során. Nem kell ezt a felsorolást, ezt a táblázatot bemagolni, hanem tudni kell felidézni. Ebben a felidézésben segít egy nagyon egyszerű módszer. A tenyerünket használhatjuk fel egy sík modellezésére és a nevezetes egyenesek tulajdonságainak felidézésére. Ha a tenyeremet magam elé teszem, és az ujjaimat vízszintesen tartom, akkor az ujjaim párhuzamosak az első képsíkkal, tehát a tenyerem síkjának első fővonalait képezik. Ha előről néznék rá a tenyeremre, akkor láthatnám, hogy az ujjaim vízszintesen helyezkednek el. Ha a hüvelykujjamat kinyitom, próbálom merőlegesen kinyitni a többi ujjaimhoz képest, akkor ez az egyenes, mivel merőleges az első fővonalakra, ez egy első esésvonal a tenyerem síkján. És ha felülről nézzük a síkot, hiába változtatjuk a sík állását, ez a merőlegesség felülnézetben is megmarad. Tehát az első esésvonal első képe merőleges az első fővonal első képére. És még a normálist is beilleszthetjük a rendszerbe, tenyerünk síkjára merőlegesen, és leellenőrizhetjük, hogy az az egyenes, ami merőleges az ábrázolt síkra, az felülnézetben az első fővonal első képére merőlegesnek látszik, ahogy ezt fölírtuk a tulajdonságok között. És mindezeket a tulajdonságokat eljátszhatjuk, elbábozhatjuk az elölnézet viszonyában is, ezt önökre bízom. Tehát ezeket a tulajdonságokat felhasználva fogjuk a házi feladatot megoldani, a következő videókban erre fog sor kerülni.